Na, hello pingvinek, itt Nessa, és folytatjuk tovább az Until Dawn-t. Rettegésre föl, hogyha jól emlékszem, a pincében jártunk utoljára, és onnan fogunk előtörni. A komment szekcióban nektek is feltűnt, hogy nem vagyunk egyedül, úgyhogy kövessük Szenyor Pszichopata Josh-t. Menj előre, Léci! Léci, menj előre! Bocsánat! Ki a böcsömöccse ez? Baszd meg! Nyisd ki! To keep out strangers! Hey. Frank! Hey! What the hell? Boom! You just got mumped. Hey, Chris! What? nice one, that was good. Wait, but why would you do that? There's all this cool old movie crap down here. What was I? Was I not supposed to take advantage of the opportunity? Are you serious? Were you in on this, Putz? No, but I wish I was. That was too good. Szép. Hát ez volt eddig a legnagyobb beszaratás. I'm ready to admit that you're dumb little. Istenem. Fú. Joke master. Ez egy új magasság volt. Ennyire még nem szaratott be egy játék sem. Holy crap, you were scared, admit it. I was not. Szem se örült annyira. Ennek a pranknek. És itt van ugye Ashley. What name are you wearing? I found my true calling. Please tell me you're gonna take a vow of silence. Okay, did you at least find the thingy? Ez a Chris, ez vicces gyerek. Továbbra is. Megtalálták ugye a társasjátékot. Ami szellemekkel tudnak kommunikálni. De Sam inkább kiszáll a játékból és megy fürözkélni. Ugye azért kapcsoltuk be a boilert, Len. Legyen meleg vize a csajnak. Jó, ez erős volt. Így kezdésnek egyből az első 3 percen belül. Nézzük, mi van a többiekkel. Ja, ugye elhagyta a hisztis picsa a táskáját, úgyhogy visszamegyünk érte a felvonó kocsihoz. Nagyon örülök. És itt egy totem egyből. Édes Istenem, na mutasd! Megdöglik Emily? Az a lehető legjobb lenne, mutasd! Az egy levágott új volt? Guidance totem. Oké, valaki le fogja vágni az ujját. Remek! Hát eddig csupa boldog dologgal találkoztam. Alig várom. Jól van. Hát, ha a csajt azért meg tudjuk itt öletni. Nyisd ki a kaput, főnök. Hopp. Hogy? Nem kérek ma több jumpscare-t. Ez elég volt. Itt az elején bőven. Egy életre elég. Na. Mi van ott? Ja, beszélni akarsz. Mondjad el. Vagy kritizáljuk a csajszit, vagy azt mondjuk, hogy nyugi, kezdjük újra. Béküljünk ki. Jó, béküljünk ki. Alázkodjunk meg. I think we should start the weekend over. Matt, jó arc. Clean slate. Oh. No arguing. No Mike. Kezdjük tiszta lappal, felejtsük el Mike-ot, meg Jess-t. És élvezzük a természetet. Oh, you mean au naturel? Au naturel? I can get with that. Helyes, benne van. Oké, kicsit javítottunk a kapcsolatunkon. Ez még nem jelenti azt, hogy nem fogom megölni. De mindegy! Jaj, most visszasétálni a táskáért, édes Istenem, valaki meg fog minket fingatni. Nem ijedtem meg annyira. Csak egy kicsit. Automatikus lámpák, de miért kell egy robbanással bekapcsolnia? Oké. Hát ezt már megszokhattuk. Séta az erdőben. Mondjuk lámpát hozhattatok volna, de... Mindegy. Hova mész? Hey, doofus, come this way. Vagy flörtölünk vele, hogy... hova mész? Valami privát helyre, cica?
Vagy pedig értelmesen megpróbáljuk azt mondani, hogy nyugi, menjünk vissza. Let's go back. Igen. I don't know if it's a good idea to leave this path here. Ne kalandozz. Don't be a puss. Come on, it'll be worth it. You'll see. Azt mondja, ne legyek punci, menjek utána. Megy a halál, viszlát, Bige. Én erre megyek. Történjen veled, amit akarsz. That's weird. Ja, hogy be van zárva az ajtó? Oké, akkor menjünk a hülye picsa után, ölessük meg magunkat. Micsoda remek ötlet. Azt mondja, engedelmeskedjek neki. Bocsánat, rossz gombot nyomtam. Azt mondja, engedelmeskedjek. Ezt... Jövök már, jövök. Menjünk. Ne hisz tíz, gyere. Te indultál el erre, most miért állsz meg? Én itt hagylak szívesen. Gyere. Most kajak ott marad? Na, azé. Na, hát de jó. Valaki les ránk fentről. Remek, és még liheg is. Tök jó. Mi fog rávugrani? Ott, kapd el a csajt, én sietek, majd Max ő lemarad. Jössz te, picsa? Hát vagy jön, vagy nem, én megyek. Ez a negrán csávó, ez jó fej, úgyhogy őt nem akarom bántani. A csaj lemaradt. Ha, cool. Vagy hol a csaj? Oh, ha, so ott van. Out here tonight. Wow. Yeah. Szép az idő, hát... So nice to be here with you, muscle man. Ó, flirty, flirty. Muscle. Izmos fiú. There are some brains in here too. Well, you got enough brains to like me, so let's see that brawn. You ever done it outside before? Csináltad már, Kim? Hangzik el a kérdés. My car. I like your car. Roomy. Hihetetlen, hogy minden részben van valami reszelős dolog. Mi van az asztalon? Ja, hogy oda akarjuk. You know what? Maybe there's a better spot. Does this spot start with a G? Nem tudom. There are lots of places out here. Nem tudom, mindenki értette, hogy miért porolta le az asztalt. A srác. De hát szerintem, aki elég idős, az... Na mindegy. Fókuszáljunk a küldetésre. Keressük meg a táskáját. Na már megint beszélgetni akar. Mondjad. What's so important in the bag anyways? It's just my undies. Ja, ott vannak a bugyijai. A szexi bugyikák, ott vannak a batatyóba, azért kell visszamenni. Jó, flörtöljünk vele, hát ha. Well, hell, we don't need those. Minek kell bugyi? You don't want me to model them for you? I'm just gonna rip them off anyways. Úgyis letépi a bugyit. Oké. Macsó vagy, főnök. Let's go get them. Gyűjtsük be a bugyikat. Kaland a bugyikért. Oké. Oké, okay. Jumpscare lesz, túl nagy a csönd most már egy ideje. Úgyhogy valami baj lesz. Miért van ott fönt egy ősi indián oszlop? Azt hadd nézzem meg. Ne, ne tedd be a kezed, ez hülye. Ez... Hey, I wouldn't... Just slide ne. Up in there. De kiszabadítom. Kamuzi. Tuti kamuzi. Emily! Gotcha, big dip. Jesus, you're ridiculous. Oh, come on. What was that? Mi volt ez? I'm not sure. Probably just an animal. Mi? Mi volt ez? Nyugi? Nem izgulok, nem félek, bátor vagyok. Nincs ott fönn? Várja, nézzünk még ott fönn körül. Azt mondtátok, nagyon figyeljek, hogy megtaláljam a totemeket. De nem nagyon látok erre mást. Nagyon. De azért körülnézek. Nincs totem? Nincs totem, jó. Akkor menjünk, dögöljünk meg. Gyere, Emily. Ha ez az ára, hogy eltávolítsak a képből, akkor menjünk. Amiért megprenkeltél, ennek most csúnya vége lesz. Oké, menjünk. Menjünk, nem félek. Itt lesz az ijesztés, hopp, ugrik! Igen. Egy ugri. Még egy ugri. Thank you. In you go, madam. Menjünk a... Menjünk. Menjünk a sikítás felé, semmi gond.
Nem jó, nem tetszik ez nekem. Igen. Mi ez? Welcome back. The hell? Somebody made a snowman. Az egy disznófej. That was not Szép. There before. Got a note? Igen, üdvözölnek minket. Üdv újra itt. Kedves. Clue found. Pighead note. Hát egy malac fejre, miért is ne lenne felszúrva egy. It's gotta be Chris. Üdvözlő üzenet. Ez egyáltalán nem para. Kind of uncool, guys. Én visszamennék. Matt! What the hell's going on? Én nagyon visszamennék. What the hell did this? Not giving a shit about my panties anymore. Igen, most már nem olyan fontos a bugyi, ugye? Kicsit lerombolódott az irodád, Mr. Szökéses férfi. Na mindegy, lássuk, mit akar ezúttal. Jó voltam eddig, főnök? I would like to understand your feelings toward people who fear the dark. Meg akarja érteni, hogy mi a véleményem azokról, akik félnek a sötétben. Igen, én is félek a sötétben. Miért van egy kígyó az asztalon? Miért van egy kígyó az asztalon? Már most rosszul vagyok tőle. Igen, félek a sötétben egyébként, igen. Is that so? Because that's not reflected in the way you are playing your game. Azt mondja, hogy ez nem látszik a játékomon, hogy félek a sötéttől. Hát, de baszki, mindenhol sötét van, miért ne látszana? Eddig őszinte voltam, főnök. And now, és most? Let us investigate your feelings toward other people in greater depth. Vizsgáljuk meg a más emberekhez fűződő érzelmeimet. Mit tisztelek másokban? Oké. Nézzük. Szerinted mi fontosabb egy emberben? A lojalitás, tehát a hűség, vagy az őszinteség? Egyébként mondtátok, hogy ne válaszoljak őszintén a faszinak, mert rosszul fogok járni, de szerintem sokkal viccesebb, ha őszintén válaszolok a kérdésekre, plusz legalább beszélgethetünk egy kicsit ezekről. A hűség egy fontos dolog, de az elvakíthatja az embert egy idő után, közben nagyon örülök, hogy a kobra az asztalon baszakszik, én az őszinteséget többre értékelem emiatt a hűségnél. So, you would tell the truth. Even if it resulted in an unpleasant. Így van, és akkor is igazat mondok, hogyha annak nem örülne. Nem örülne a barátom. Tehát a haverjaim nem örülnek neki, akkor is igazat mondok. Na, ezt akartam kinyögni. Az adakozást tartom fontosabbnak, vagy az őszintességet? Nem tudom. Ez egy jó kérdés. Az őszintességet. Charity is overrated, I suppose. Better to be true to yourself than to help others in need, eh? Nem azt mondtam, hogy egyáltalán. Nem azt mondtam, hogy egyáltalán nem fontos az adakozás. Na mindegy, ennyi időnk volt mára. Hát jó. Őszintesség. That's me. Az előző részek tartalmából. It was just a prank, Han. Még mindig nem találtuk meg ezt a kardos fickót. A bohóc állarcosat, ugye? I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're all still here together. Igen, Josh. Igen, beteg fejed van, hogy visszahívtál ide minket, de hát fórul is fogunk járni. Boom. Butterfly effect. Excuse me? Did you say something? Igen, ugye a picsák összevesztek. Stop it! Mike, why don't you check out the guest cabin when I told you about? Yeah. Ja, tényleg ugye Mike-ék elmentek a kabinba. Did
És ők is hallották ezt a para hangot. Ja, és eltűnt a csaja, tényleg, ugye a szőke csaj eltűnt a rönkről, amikor átmászott. Ja, itt mutatja. Hát igen. Ja, akkor lehet, hogy ezt a sikítást hallották a többiek. Na mindegy, harmadik fejezet, izoláció. 8 óra hajnali. Generally give yourself over entirely to the will of others. Ők pedig szellemet idéznek. Zseniális. It doesn't say that. 10/10 ötlet. Present will remove their garments at my sole discretion. Come on, this is serious. I'm deadly serious. Oh, shush. Let's try this. Yes, please. Okay then. Okay. Let's see what happens. Idézzünk szellemet. Ashley, since you're a recent convert, why don't you be our medium for today? Ó, Ashley vallásos, úgyhogy ő lesz a mi kis médiumunk. Komolyan? Okay. Ja, komolyan csináljuk. Is anyone there? Van itt valaki? Will you reveal yourself to us if you're there? Mutasd magad, ha itt vagy. Wait a minute, did you do that? I didn't do anything. It's moving again. Kamu? H? What's it spelling? Hold on. How's this happening? Are you moving it? I swear, it's just moving. Holy shit. Help. How are we supposed to help? I don't know. What does it mean? Valaki segítséget kér. We need to know if we're supposed to help them. Ha nem kamuznak. Okay, hát ez a szellemidézés, ez gyorsan elkezdett működni, srácok, lányok. Mit tudunk csinálni? Vagy megkérdezzük, hogy hogyan segíthetünk, vagy megkérdezzük azt, hogy kinek kell segítség. Én azt akarom megtudni, hogy kinek kell segítség. Hú! Who are you? Ki vagy te? Oh, here it goes. Okay, S. S. I. S. S. T. E. Sister. Hú! Sister. Sister? Who's sister? Az egyik csaj az. Shut up! Ask it who's sister. Josh, it's gotta be. Yeah, okay, well, which sister is it then? Ashley, ask who it is. A csávó húga az, akik meghaltak? Hannah, te vagy az? Who? Ez megint valami kamu prank lesz, nem hiszem el. Hannah? Is that you? Hannah. Oh god. This is messed up. Josh, are you fine? Are you sure? Because we can stop. No. Dude, it's cool. I want to hear what it says. I don't know where to start. Mik ezek a hangok? Think about it. If this is actually Hannah, I mean, we can find out what happened that night. Ha tényleg Hannah az, akkor kideríthetjük, hogy mi történt vele. Josh azt mondja, hogy oké, megbirkózik vele. Let me think. Mit kérdezzünk Hannah szellemétől? Hát mondjuk leginkább elnézést kéne kérni, igen. Vagy megkérdezzük, hogy mi történt vele. Ez nehéz. Kéne információ, azért akarom megkérdezni, hogy mi történt vele, de nem ártana bocsánatot kérni, mielőtt levadászik minket. Bocsánatot kérek. Hannah, if you can hear this, like, really hear this, we all want to apologize for what happened. It was stupid and mean and we're sorry. We're so sorry, Hannah. B? Bazd meg, azt fogja leírni. T? Bet? R? Bet? I don't like this. Betrayed. What does she mean? Oh, it's still going. Oh God. Betrayed. K-I-L-L. Kill. Árulók, halál? No! We didn't kill them! It was just a prank! Ash, calm down, okay? Just azt mondja, hogy mi öltük őt meg. I'm sorry, I am so sorry! What do they mean? Ask them what happened, it's the only way to know. Hannah szelleme mérges egy picit. Árulóknak nevezett minket. És... Oké. Okay. Hogy haltál meg? Okay. How did you die? Ez elég para. Hannah, what happened to you? Mi történt veled? I? B? The library. Maybe there's something in the library? Ki van ott? Ki ott? R?
Ne, nem akarok szellemet, ott volt hát... There's proof. In the library. Holy shit. Kurva! Chris! You know what? No, this is bullshit. This isn't real. Josh, I don't know what's going on. Listen. Josh kiakadt. Meg tudom érteni. Messing with me is somehow going to help me deal with my grief or whatever, but this is not cool. Josh, no! You wanted to use the spirit board! Hey, calm down. It's not Ash's fault. I don't need this right now, okay? You guys are full of it! Hát nyilván Josh mérges. Azt hiszi, hogy viccelünk vele. Should we go after him? Ah, man, I mean, he'll be okay. Let's just give him some time. I don't blame him. Ott volt egy szellem, baszki. If you were faking it, if you were doing one hell of a job... I wasn't faking anything! I think we should do what it says. We should look in the library. Ja, igen, azt üzente a szellem, hogy a könyvtárban nézzük meg, hogy mi történt vele. Fú, baszki. Jess! Kicsit erős ez a rész. Bocs, hogy ennyit káromkodok, de hogy... Fosok! Elég erősem. Oké, derítsük ki, hogy mi történt a másik szőke lánykával, aki sikítozik. Nem félek? Abszolút nem félek. A kocsiba... Istenem, a kocsiba ijesztés lesz. Istenem, ilyet tudom, hogy... I scared the blue out of my jeans. Hell is that doing in there anyway? Utálom ezt a játékot. De volt ott benn valami, nem? Jess. Ez egy maszk. Where did you go? This is not funny. Oké. Mi a fenér néztem be a kocsiba? Hülye farok vagyok. Édes Istenem. Ez eddig a legrosszabb rész. Oh my god. No. That was so good. No. Wait, you have to see this. I'm not seeing it. No. You recorded that? Fölvette, hogy megijeszt. I was scared, Jed. You can't just jump out at somebody. I'm in the middle of the woods. It's scary. I'm sorry, did I scare you? If we send that to him. Nem annyira értékelte Mike a viccet, és én se. Kill you. I didn't know you had such a cute little lady-like scream, Michael. Nem sikítozom úgy, mint egy nő. Really know someone until you scared the pants off of them. Sosem ismersz meg egy férfit addig, amíg be nem szaratott teljesen. Hát, ez az Until Dawn végigjátszásomra abszolút jellemző. Tulajdonképpen az őrület határán vagyok, de mindegy. Vagy morcosan válaszolunk neki, vagy pedig játsszuk el az a csávót, hogy ennél keményebben kell próbálkoznod, kis csaj, nem is ijedtem meg. Hát, ha már az őszintességet ennyire értékeljük, akkor lássuk be, hogy valóban rohadtul megijedtem. Gratula. Alright, fine. You win. Győztél. It's not a contest, but I do win. Every time. De büszke vagy ma. Whatever you say, babe. Oh, keep on crying, Romeo. See where it gets ya. Elég volt mára. Mi ez? Ah, bassza meg, pingvinek. Én ezt nem hiszem el. Komolyan mondom, ez a játék elég. Tartsunk egy kis szünetet, jó? Ez az epizód, ez így, komolyan mondom, az agyamat lehozta a helyéről. Úgyhogy innen fogjuk folytatni, dobjatok egy lájkot, hogyha tetszik a sorozat, és persze, hogyha először jártok itt, ne felejtsetek el feliratkozni. Itt van két videó a fejem fölött, amik közül választhatok, amíg érkezik az Until Dawn következő részei. Remélem, hogy jól szórakoztatok, és legyen nagyon szép napotok. Még mindig Nessai vagyok. Szevasztok!